Na szépen nyugiba csináljuk meg ezt a stage-et. Elkül, hogy rohadt cápa. Ez mi? Ez mi volt? Na csináljuk. Nyugiban. Nyom már meg! Miért nem nyomja meg? Na akkor induljunk a réchez. Oké, itt átugrunk. Szuper. Hát de nyomtam az ugrás! Na jó, ez mi? Ez... Na kezdjük újra. De ez... Miért mozdul el az ujjam? Hogy nézd. Hogy elmozdul az ujjam. Ez mi? Menjünk. Rohadt golyó! Na mizuva golyó, na mizuva. De sok.